Igen. És hova mész? Hova? Menjünk valami. Ide. Eljöttem. De te is ülj le az asztal fölé. Ülj le az asztal fölé, mert az ráadásul csokis, már most lehet. És hol van, és majd el lesz kelve. Jobbítőt rakjál bele. Igen. Biztos. Iskolába sárva is meg. A britő is bele? Megőrült ennek az agyadat meg. Jaj, anyu, kinek felejtett a blitzet? Ennek beszéltek el meg a kárga birkával. Miért? Hát te mindig teszed bele a blitzet. Nem arról beszélek én. Jaj, de... Hú! Mindegy, nem szólok majd rá semmit. Hát jó, ha nem szólsz. Hogy nem szárad a meg kedvét? Ne idegesíts szépen. Nem baj. Készülés. Nem tudok készülni. Itt a gyulajdon. Vagy lehet, hogy volt. Lehet. Apára szóljál főnöknek, hogy lassan elfogy az öblítő. Hát még Az egy egy évre való. Egy évre való! Na mondd neki, hogy nagyon káregyes egy évre lesz. Elindítottad, anyu? Elindítottad? Megnyugszik apuka a lelket. Igen. Itt most már fog tudni éjszaka aludni. Hogyan se indítottam? Mert meg... 40 Akkorra? fokra. 40, Apa, nem 60-on 80. összemegy, ne idegesítsél. Mi? Nem tudom. A párat nem lehet elérni. Ki? Martin? Mi van?